Általános országos sztrájkot hirdetett a Liga május 8-ára a Bajnai csomag ellen. A munkabeszüntetéshez már csatlakozott a Pedagógusok Demokratikus Szakszervezete, a Magyar Orvosok Szövetsége, a Balaton-Volán alkalmazotti szakszervezet, a Békés megyei közlekedési szakszervezet. Az egészségügyi és szociális ágazatban dolgozók demokratikus szakszervezete pedig felszólította tagságát, hogy támogassák a MOSZ munkabeszüntetését. Gaskó István, az érdekvédelmi szervezet elnöke azt mondta, minden törvényes eszközt bevetnek, hogy megakadályozzák a Bajnai csomag életbelépését. A vasúti dolgozók szabad szakszervezete április 30-án, tehát jövő csütörtökön sztrájkol majd, éjféltől egészen este 6-ig. A GYESEF pedig 2 órás figyelmeztető munkabeszüntetést tart, délelőtt 10-től déli 12 óráig.